Kávé vagy tea? Kutya vagy macska? Pizza vagy tészta? 10 ilyen kérdést hoztam a mai epizódban, amikről elmondom, hogy melyiket szeretem jobban, és azt is, hogy miért. Írjatok ti is egy kérdést a kommentekben, és akkor lehet magyarul gyakorolni és válaszolni mások kérdéseire. Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sziszi podcast magyarul tanulóknak. Ez most egy könnyebb epizód lesz, remélem tetszeni fog nektek. Nézzük is az első kérdést. Melyiket választod? Kávé vagy tea? Bár nagyon szeretek kávézni, ha választani kell, akkor a teát választom. Pár hónappal ezelőtt elkezdett érdekelni ez a tea téma, és már csak jó minőségű szálas teákat veszek, és figyelek rá, hogy hány fokos a víz, és nagyon szeretek zöld teát, fehér teát és gyógynövényteákat inni. Imádok kávézni, de sokkal jobban érzem magam, ha teát iszom. A kávé nagyon finom, de érzem, hogy dehidratál, függőséget okoz a koffein, és magasabb lesz a pulzusom. Úgyhogy ha muszáj választani, akkor tea. A második kérdés, kutya vagy macska? Ez nagyon könnyű kérdés, kutya. Lehet, hogy már tudod, hogy van egy kutyám, és nagyon szeretem a kutyákat. Minden állatot szeretek, a macskákat is, de én jobban szeretem a kutyákat. Biztos vannak kedves, barátságos cicák is, de én még nem találkoztam egyel sem. Sajnos allergiás is vagyok a macskákra, úgyhogy az sem segít. Macskától függ, nem mindig nagyon rossz, de előfordult már, hogy majdnem megfulladtam vendégségben, ahol macska volt, és haza kellett mennem. Nagyon ijesztő volt, úgyhogy a válaszom az, hogy jobban szeretem a kutyákat. A harmadik kérdés az, hogy mit szeretsz jobban? A pizzát vagy a tésztát? Ez is nagyon könnyű, jobban szeretem a pizzát. Az az igazság, hogy egyáltalán nem szeretem a tésztát, semmilyen tésztát. Elnézést kérek minden kedves olasz hallgatómtól, de a pizzát nagyon szeretem. A kedvencem a sima margarita, de ha kérek feltétet, akkor mindig ugyanazt kérem, sonka és lilahagyma. Ennyi. Semmi extra, ez a 2 kedvenc pizzám, margarita és sonkás lilahagymás pizza. Nézzük a negyedik kérdést. Társasjáték vagy videójáték? Erre nem tudom, mit válaszoljak, mert mostanában a kedvenc játékom egy barátnőmmel a Mario Party Nintendo Switch-en, ami egy társasjáték, de videójáték is. Úgyhogy akkor mi a jó válasz? Nem tudom, de ha választani kell, akkor a társasjátékot választom. Nagyon szeretek társasozni, új játékokat kipróbálni, és van sok kedvenc játékom is. Szeretem a kooperatív játékokat is, és azt is, amikor nagyon gyorsnak kell lenni egy játékban. Azt is nagyon szeretem, amikor ki kell találni valamit, mint a Tabu vagy az Activity. A kedvencem pedig a Doble, vagy más néven Spot It. Szerintem az a világ legzseniálisabb játéka. Nekem a Harry Potteres verzió van meg. Az 5. kérdés az, hogy mit szeretsz jobban. Kézzel írni, vagy gépelni? Ez is teljesen egyértelmű, sokkal jobban szeretek kézzel írni. Csak a munka miatt szoktam gépelni, és már nem használok papíralapú naptárat, és nem írok kézzel listákat sem. Ami a munkához kell, az mind a laptopomon van. Egyébként nagyon gyorsan tudok gépelni, és tudok vakon gépelni. Nem kell néznem egyáltalán a billentyűzetet, és csukott szemmel is tudom, hogy melyik billentyű hol van. Ezt élvezem egyébként, és van egy nagyon szép lila mechanikus billentyűzetem, aminek nagyon szép hangja van. De jobb érzés kézzel írni. Nagyon szeretek új tollakat és füzeteket venni, szoktam naplót és verseket írni. Szeretek képeslapot küldeni utazásokról, és az is nagyon érdekes szerintem, hogy milyen valakinek a kézírása. A 6. kérdés az, hogy korán kelsz, vagy inkább későn mész aludni. Én inkább korán kelek, nagyon szeretem a lassú reggeleket, és sajnos, ha nem megyek aludni legkésőbb éjfélkor, akkor nem leszek a toppon másnap. Mindegy, hány órát alszom, ha éjfél után megyek aludni, akkor álmos leszek reggel. Nem kelek nagyon korán, de tudom, hogy az, hogy korán mindenkinek mást jelent. Nekem azt jelenti, hogy reggel 6-7. 8-nál tovább nem alszom soha, hétvégén sem, nekem a 8 az már késő.
Nyáron néha 5-kor is felkelek, mert El Pasóban nagyon szép idő van nyáron hajnali 5-kor, de ha felkelt a nap, akkor már túl meleg van. Télen 7 körül kelek, mert sötét van és hideg, és nem éri meg felkelni. Ha szép idő van, és lehet nézni a napfelkeltét, sétálni, akkor megéri, akkor felkelek szívesen. A 7. kérdés az, hogy séta vagy szundi? Ez is teljesen egyértelmű. A sétát választom. Nem szeretek napközben aludni, mert nekem nem segít. Ha nagyon fáradt vagyok, és elalszom egy órára, akkor utána mindig nagyon rosszul vagyok, amikor felébredek. Fáj a fejem, és csak még álmosabb vagyok. Nagyon irigy vagyok mindenkire, akinek megy a délutáni szundi, nekem nem megy. Ha nagyon álmos vagyok napközben, akkor inkább kimegyek sétálni egy kicsit, és az segít egy kicsit felébredni, és feltölt energiával. Nagyon szeretek sétálni. Munka közben is szoktam kisebb szüneteket tartani, amikor kimegyek sétálni. Szeretek kutyát sétáltatni is, úgyhogy igen, séta. A 8. kérdés az, hogy szeretsz új ételeket rendelni, vagy inkább ugyanazt rendeled mindig? A 2. opciót választom, én ugyanazt rendelem mindig, ha már ismerem az éttermet. Az elején lehet, hogy rendelek pár új dolgot, de ha megtaláltam a kedvencemet, akkor soha többet nem rendelek semmi mást. Minden étteremben és minden food trucknál tudom, hogy melyik a kedvencem, és mindig ugyanazt eszem. Már többször megpróbáltam valami újat, valami mást rendelni. Gondoltam, hogy na jó, megpróbálok kicsit nyitottabb lenni, megkóstolok valami újat a menüről, de soha nem volt jó élmény, úgyhogy már nem próbálkozom, csak ugyanazt rendelem. A 9. kérdés az, hogy hol élnél inkább? Erdő mellett vagy tenger mellett? Szerintem inkább tenger mellett élnék. Nagyon szeretem az erdőt, és nagyon szép reggel, de este nagyon sötét és ijesztő. Biztos nagyon szép lenne egy kis tengerparti házban élni, egy olyan helyen, ahol nincs túl meleg. Mindig azt hittem, hogy jó lenne egy tengerparti nyaraló Mexikóban, de azóta már voltam Mexikóban nyáron, és nagyon jó volt, de nem tudnék ott élni. Túl meleg és túl párás. Nem. Én inkább este szeretek sétálni a tengerparton. Szeretem nézni a vizet, a naplementét. Fürdeni és napozni nem szeretek, és utálom a homokot. Cipőben szeretek sétálni a tengerparton, vagy mezítláb a vízhez közel. És az utolsó kérdés az, hogy követed a híreket, vagy inkább nem? Ez is teljesen egyértelmű, nagyon könnyű válaszolni. Inkább nem követem a híreket, ha lehet választani. Én magamtól soha nem olvasok híreket. Nekem az elég, amit hallok a barátaimtól, vagy a családtól. Ez az egyetlen politika, amit szeretek, a struc politika. Semmit nem tudok csinálni, nem akarok feleslegesen mérges lenni és depressziós. A hírekben soha nincs semmi jó vagy pozitív, nagyon ritkán. Bár képzeljétek, egyik nap az volt a híradóban, hogy találkozott a világ legnagyobb és legkisebb kutyája. Egy dándog és egy csivava. Na, az nagyon jó hír volt, az ilyen híreket szeretem. Kutya híradót, azt néznék, de hogy melyik politikus mit csinál és mit mond, az nem érdekel. Na, ennyi volt ez a kis This or That epizód. Írjatok ti is egy kérdést a kommentekben, és akkor lehet magyarul gyakorolni és válaszolni mások kérdéseire. Ha hasznosnak találtad, akkor megköszönöm, ha lájkolod a videót, vagy 5 csillagot adsz Spotify-on. A kommentelés és feliratkozás is segít, hogy minél több magyarul tanuló hozzájusson a csatornám, úgyhogy előre is köszönöm szépen, és külön köszönet Rafaelnek, a podcast legnagyobb támogatójának. Nem sokára találkozunk a következő részben, addig is sziasztok! The Hungarian with Cici podcast is here to help you learn real Hungarian the way people actually speak. Join us on Patreon for everything you need to become a confident, independent learner. When you're ready for the transformation, I'll see you at patreon.com/Hungarian with Cici.